Adjon Isten, Jézusunk, Jézusunk, három király mi vagyunk. Lángos csillag állt felettünk, gyalog jöttünk, mert siettünk. Kis Jócska mondta biztos, itt lakik a Jézus Krisztus. Mennyhár király a nevem, segíts, édes Istenem! Isten fia, jó napot, nem vagyunk mi vénpapok, úgy hallottuk, megszülettél, szegények királya lettél. Benéztünk át kicsit hozzád, üdvösségünk égi ország, Gáspár volnék a féle, földi király személye. Adjon Isten, megváltó, jöttünk meleg országból, földkorbászunk mind elfogyott, fényes csizmánk is megrodott. Hoztunk aranyat 6 marékkal, tömjén egész vasmadékkal. Én vagyok a Boldizsár, aki Szerecsen király. Pirul, pirul, Mária, boldogságos kismama, hulló könnyes záporánát, alig látja Jézuskáját. A sok pásztor mind muzsikál, meg is kéne szoktatni már, kedves három királyok, jó éjszakát kívánok! Aztán fénye elhalványult, de ha akarod, minden évben, decemberben újra felragyog. Köztünk egy a legfényesebb mindig arra vár, hogy a jó hírt megtudhassa már. Örökségem maradandó, csillag vagyok éberélyen, a mennyboltot is elérem. Az a kis pontot én vagyok, az, amelyik mindig ragyog. Minden házban gyertyaég, tündököl a messzeség, minket figyel fent a hold, ő is velünk bandukol. Léptünk nyomán hóropok, reszketnek a csillagok, reszketnek, de nem fáznak, lelkeinkre vigyáznak. Villóznak, mint reszketek, fényes égi hangjegyek, fák ága közt fényzenél, felcsendül a csendes éj.